Sziasztok! Nancsi vagyok, és megérkeztünk a harmadik napjára a 14 napos kihívásunknak. Hadd mondjam el, hogy mennyire izomlázam van, és hogy mennyire szét van a testem az elmúlt 2 nap miatt. De ez van, hölgyeim, ebbe vágtunk bele, pontosan tudjuk, hogy mibe, úgyhogy felsőtestnap lesz ma, nem lesz hosszú, úgyhogy mehet a kis 10 000 lépés minimum egy nap mellé, akár egy fasz a kis futás, de ez a mai edzés kötelező, úgyhogy nyomjuk neki, jó? Egész felsőtest, és nem érdekel csajok, hogy nincs kedv, jaj nem, felsőtestet nem, de, muszáj, hogy edzük a felsőtestünket, jó? Ezt muszáj egyszerűen tudatosítanunk az agyunkban, hogy igenis nem csak a lábak, a popók léteznek, hanem bizony a kis szexi felsőtestünk is. Úgyhogy nyomjuk meg! Labda, butiband és 2 darab súlyzóra lesz ma csak szükségünk, jó? Ígérem, tényleg nem lesz hosszú. Úgyhogy nyomjuk. Indítom a zenét, és maradhatunk ülve, jó? Megy a fejkörzés. Húzod le balra a fejedet, nyújtózol jobb kézzel oldalra, és megváltod. Húzod le 2 kézzel előre, és gördülsz fel, nyit ki a mellkas, és húzod vissza le, és nyit, és zár. Nyit, nagyon jó, és zár. Utolsó 2, és az utolsó. Megtart fönt, és tart. 5, 4, 3, 2, kinyújt a 2 kar, és jön a csukló. Görget a csukló, és 5, 4, nagyon jó, 3, 2, összetesz a 2 kar, eldőlsz balra kicsit. Jössz vissza, és jössz át jobbra. És vissza, és jön a karkörzés. Hátra 5. Nagyon jó, 4, 3, 2, és megy előre. 5, 4, nagyon jó, 3, 2, utolsó. Megtart fönt, és húzod le a kart, és nyújt, és húz, és nyújt, és húz, és nyújt, és húz, és 5. Nagyon jó, 4, 3, 2, megtart fönt, és csak leenged oldal, vissza, oldal, vissza, oldal, vissza, és 5. Nagyon jó, 4, 3, 2, utolsó, megtart oldalt, és piciket körzel előre, 10, 9, 8, és 7, és 6, és 5, 4, 3, 2, és jön vissza, és 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, miért lecél, 3, 2, és csak innen, behúz, nyújt, behúz, nyújt, és 6, nagyon jó, van még 5, szuper, és 4, 3, 2, és az utolsót megtart. És 5, nagyon jó, 4, 3, 2, és leengeded, szuper. Na, hölgyeim, jöhet a súlyzó, jó? Kézbe. Megfogjuk, és csak a bicó. Be, nyújt, be, nyújt, be, nyújt. 8, 7, 6, van még 5, 4, szuper, 3, 2, megtart bent, és tol, húz, tol, és húz, és 7, nagyon jó, 6, 5, 4, 3, 2, megtart fönt, és csak a jobb, leenged oldalra, húzod vissza, és 6, nagyon jó, van még 5, és 4, 3, 2, megtart oldalt, és piciket pulzálsz, 10, 9,
8, és 7, és 6, és 5, és 4, és 3, és 2, és jön fel, jön a bal, le, föl, és 5, 4, 3, 2, megtartod oldalt lent, piciket, gyere, 10, 9, 8, 7, és 6, és 5, van még 4, nagyon jó, 3, 2, feljön, és egyszerre, le, vissza, és 6, nagyon jó, van még 5, 4, 3, azaz, 2, és megtart oldalt, és csak piciket, gyere, 10, 9, 8, és 7, és 6, és 5, és 4, és 3, és 2, és csak tartod, és behúzod, nyújt, húz, nyújt, és 20, és 7, nagyon jó, gyere, van még 6, 5, 4, 3, 2, és megtartod oldalt, gyere, 10, 9, 8, 7, nem teszed le, 6, és 5, 4, 3, 2, piciket körszöl, gyere, 10, 9, 8, és 7, 6, és 5, 4, gyere, 3, 2, másik oldal, gyere, 10, 9, 8, irány, és 6, 5, 4, 3, 2, és pici pihi. Jövünk térdelő támaszba, jó? Fordulsz át, vegyél egy mély levegőt, kicsit mozgasd át szépen a vállakat, jó? Húzod hátra kicsit, vágkörzés, és előre, leráz, és jössz, jó? Mind a két kar alá kell, súlyzó, és behúz a bal, és le, 10, 9, 8, és 7, 6, 5, 4, 3, 2, megtart fönt, és csak könyök nyújt, hajlít, csak a tricó, gyere, 10, nagyon jó, 9, 8, 7, 6, brutál jó, van még 5, 4, 3, 2, megtart nyújtva, 10, 9, és 8, szuperek vagytok, 7, 6, és 5, 4, 3, 2, leenged a kar, visszafeszít a két lábfej, és csak innen megemel, letesz, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, és megtart fönt, csak a bal megint behúz, nyújt, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, és behúz, 5, 4, 3, 2, leenged a kar, és csak a térdekkel, 10, pici, 10, 9, 8, 7, és 6, 5, gyere, 4, nagyon jó, 3, 2, letesz a térd, jön a jobb kéz, behúz, nyújt, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, nagyon jó, 3, 2, megtart fönt, és csak nyújt, és hajlít, csak a könyök, nyújt, és hajlít, van még 7, és 6, és 5, szuper, 4, 3, 2, megtart nyújtva, 10, 9, szuperek vagytok, 8, 7, és 6, és 5, 4, 3, 2, leenged a kéz, csak kattél, megemel, letesz, 10, csak érint, 9, 8, 7, és 6, és 5, 4, 3, 2, megtart fönt, és csak a jobb kéz, gyere, behúz, húz, tol, 8, 7, 6, és 5, 4, 3, 2, behúzott, 5,
4, 3, 2, és nyújt. Tartod tovább, gyere 10, 9, 8, és 7, 6, és 5, gyere nagyon jó, 4, 3, 2, és jön a fekvő. Ha sok, tedd le a térdet, csak 5, 4, 3, 2, tartsd meg lent, 5, 4, 3, 2, told föl, tartod tovább, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, pici pihi. Azt a mindenit. Na ez igen. Jöhet a laszti. Kiveszed a súlyokat. Csak az enyém elgurult. Jó? És csak innen. Veszel egy mély levegőt. Jó? Először csak a bal kéz alá fogod betenni. Jobb tenyéren pedig támaszkodsz lent. Na, hölgyeim. Jó? Gurítod ki a labdát. Dőlsz rá, és vissza. És jössz, végig gurítod a testsúlyod. És van még 6. És 5. 4. Nagyon jó. 3. 2. Jön a jobb láb. És nyújt. És behúz. Ne tedd le a jobb térdet, csak behúzod. 8. 7. Szuper. Van még 6. Azaz. És 5. Nagyon jó. Gyere 4. Azaz. És 3. 2. Megtartod lent. És csak a bal. Húz. Tol. Húz. Tol. És 8. 7. 6. Brutálisan jó, gyere, van még 5. Azaz. 4. 3. Feszes a tested. 2. Behúz a kar. És csak piciket pumpálsz. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Feltol. Veszel egy mély levegőt, le fog jönni a jobb lábad, meg fogod emelni magad, és fordulsz ki. És 5, 4, 3, 2, mellé zársz, bal lábbal tartod oldalplankban, és csak a bal kar. Nyújt, húz, nyújt, húz, és 7. Nagyon jó, gyere, van még 6. És 5, 4, brutálisan jó, 3, 2, és tart, gyere, 10, 9, és 8, 7, 6, és 5, 4, 3, 2, fordulsz középre. Jó? És csak a bal kar. Nyújt, húz, nyújt, húz. 6, 5, 4, 3, 2, és csak tart. 5, 4, 3, 2, és pici pihi. Hú, nyújtózz meg. Azt a mindenit. Azt a mindenit. Jön a jobbos, jó? Rázd le. Már nincs sok hátra. Nincs sok hátra. Harmadik nap. Na, gyertek. Jobb kéz alatt. Először csak tolod le. És vissza. És gyere, van még 6. És 5. Gyere, 4. Brutál jó. És van még 3. Gurítsd végig a testsúlyod. És 2. Utolsó. Jön a bal láb. Tedd át a jobb lábadra a testsúlyt, és a bal tenyérre. És tolod ki. És behúz. És tol. Gyere, 7. És 6. És 5. Azaz. És 4. Nagyon jó. Gyere, van még 3. És 2. És az utolsót megtartod lent. És csak a jobb kar. Behúz. Tol. És van még 6. Azaz. 5. 4.
3, 2, behúzott, piciket pumpálsz, gyere, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, feltol, lejön a bal lábad, nyújtva, megemel szépen a testsúly, kifordulsz jobbra, mellé zársz szépen jobb lábbal, és csak a kar, nyújt, húz, nyújt, húz, 7, gyere, 6, és 5, 4, nagyon jó, 3, 2, utolsó, megtartod, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, lejössz középre, és csak a jobb, nyújt, 20, 7, 6, gyere, 5, brutál jó, 4, 3, 2, megtartod kint, 5, 4, 3, 2, kivesz a labda, tartod tovább, 10, és 9, nagyon jó, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, utolsó, jön az 5 fekvő, 5, 4, 3, gyere, 2, és tartsd meg lent, 5, 4, 3, 2, piciket tolsz, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, és hölgyeim, ebben ennyi volt. Én mondtam, hogy gyors lesz, de annál hatékonyabb. Lejön a 2 kar, és tolsz föl magad. És hátra is. Ülsz rá a sarkakra, és csak lélegzel mélyeket. Azaz. És itt az balra a kezekkel. Olyan büszke vagyok rátok, tényleg nagyon elképesztő. És már 3. nap. És lélegzem mélyeket. És jössz vissza. És óvatosan felgördülsz. Leülsz szépen a sarkakra. Összekulcsol a kéz, tolod föl. Húzod le hátul is, nyomod ki a mellkast előre. És magad előtt is tolod el. És leengeded magad mellé, felhúz a vállhoz felhúz a fülhöz a 2 váll, és ledob. 3, azaz, gyere, 2, és az utolsó. Azaz, veszel egy mély levegőt. Megtartod fönt, és kifújod. Egészségetekre köszönöm, hogy itt voltatok velem ma is. 3. nap, pipa! Találkozunk holnap. Puszi nektek!